a vidék, alkul a hó, megáll az elmenő. Hangulatos program részesei lehettek, akik ellátogattak környére február végén. Ha igaz a mondás, hogy a művészet varázs, mely átalakít, akkor a Környei Művelődési Házból kilépve egészen más emberek lehetünk. Füli Géra szánk és részesei leszünk a varázsnak. Stancsik Zsuzsa oroszlányi képzőművész eddigi leggazdagabb kiállítása csodavilágba kalauzolja a nézőt. A cukrászat sokszínűsége és a műszaki rajzok fegyelme után nyugdíjasként kezdett újra alkotni. Az eredmény pedig egy boldog, színes világ. Bajos szél jaját csöndben hallgatom, csak hulló hajam repes vállamon. Ó, szív, nyugodj, vad borók a hegyén, szellemem szólal, incselek felé. Birkadó madár, karcsú koronás, de áttetsző, mint minden látomás. Mindig szerettem rajzolni, és általános iskolában Závori Zoltán volt a rajztanárom, és még az osztályfőnököm is. Ő fejlesztette a tudásomat, nagyon nagy, jó rajztanár volt, nagyon szerettük őt. De aztán máshova sorolt az élet, mentem a cukrászszakmát, tanultam már a általános gépészetet, női ruhakészítést, mindegyik szakmába tudtam hasznosítani a kreativitásomat. De soha nem jutott eszembe, hogy a festészettel foglalkozzak. Ez mindig szívem fájdalma volt, de nem jutott az eszembe. Csak nyugdíjazásom után, amikor a férjem vett nekem egy csomag festéket, hogy most azt teheted, amit akkor nem tehettél, és egy kicsit féltem, hogy hát tudok-e még rajzolni, vagy nem, egy évig ezt így hagytam, majd elkezdtem festeni. Kipróbáltam minden technikát, de legjobban valóban az olajfestészet érdekelt. Hát a tájnak a szépségét, azt megfesteni, a színek világa mindig nagyon vonzott. Aztán egy ismerősöm javaslatára egy budapesti nyílt műteremnek lettem tagja, ahol egy festőművész irányítása alatt, ő nem tanított minket, csak felügyelt, mert neki ott más dolga volt, de ott egymás között kicseréltük a tapasztalatainkat, nagyon jó családias hangulatban, vidáman, nagyon jól tennek ezek a napok, és ez tényleg az embert feldobja, megszínesíti az életét. Mindig olyan feltöltődve jöttem haza, mert arra szükség van, hogyha otthon festek, az egy idő után ellaposodik, kell a kritika, és a sok megbeszélni való, hogy ez miért nem sikerült, azt kell kijavítani. Te is így voltál, én is így voltam. És ezek nagyon hiányoznak ezek a dolgok, mert sajnos úgy néz ki, hogy ez most megszűnik, mert a festőművész elment nyugdíjba. És otthon festegetek. Ha megyünk kirándulni, sokat járunk, a gyermekeinket is vittük sokat kirándulni, hát a természetes szépsége az mindig megfogott, és mindig, amit láttam, ami megtetszett, azt lefestettem. Azon kívül valóban érdekel a múlt. A múlt, egy kicsit szeretek visszapillantani a múltba, a romantika, a paraszti élet, a régi dolgok nagyon foglalkoztatnak, de ezen kívül látszik a képeimben, hogy az éjszakoknak a megfestése, és tényleg ez örömmel tölt el. A víz, a tenger, kipróbálom magam, hogy ez sikerül-e, vagy például a tigris, hogy a kis szőrmókját meg tudom-e festeni, kíváncsivá tesz. 4 esztendő boldog alkotó munkájának válogatása a 62 festményből álló kiállítás. A művészettörténész szerint energiaforrásokat látunk elrejtve, ez hat a nézőre pozitívan, amellett, hogy az alkotó látásmódját is átadja a képeken keresztül. Nagyon idilli tájakat látunk a képeken, szép tájakat látunk, vizeket látunk, vízpartot, száguldó patakot. Tehát a képeken, hogyha olyan nagyon-nagyon összegezni szeretnénk, akkor energiaforrásokat látunk elrejtve tulajdonképpen. Tehát olyan fajta színeket, olyan fénykezelés, olyan ragyogást, ami azt üzeni nekünk, hogy a világ, hogyha úgy akarjuk látni, ahogy Stancsik Zsuzsa is látja, akkor a világ az nagyon szép tud lenni, boldogságot tud adni, megelégedést tud adni, és hát ennek az öröméből születtek a képek. A képek annak az öröméből születtek,
meg tudja mutatni, birtokában van a festői tudásnak, és szeretné ezt a festői tudást megmutatni, meg tudja mutatni a maga látószögét, a maga biztos rajzi tudását, üzenni tud a maga festői eszközeivel, és ahogy látja a világot, az meg ennek a boldogságnak a másik forrása lehet talán. Így tudjuk összegezni ennek a nagyon, nagyon kedves, nagyon baráti közegű, nagyon jól eső kiállításnak az összefoglalását. Nem állunk messze az igazságtól, hogyha azt mondjuk, hogy Zsuzsa képei egyáltalán nem amatőr képek, pedig Zsuzsa úgy apostrofálja magát, hogy ő amatőr képzőművész. Mégis egy olyan érzelemvilágot képes tükrözni, amit talán még a profi művészek sem. Igen, ugye van a művészeti világnak ez a ketté hasított két része, az amatőröknek, meg a hivatásosoknak a világa, és az amatőr minthogyha valami lekicsinlő kategória lenne, meg minthogyha valami minősítést, vagy stílusbeli minősítést is jelenthetne. És igazából az amatőr szó ugye azt jelenti, hogy szeretni valamit, nagyon szeretni, rajongva szeretni valamit, és az ő részükről, a nem hivatásosok részéről ez a szeretet mindenképpen megvan, hiszen már eleve az egy örömöt jelent, hogyha közelébe juthatnak ennek a művészi világnak. Na most Zsuzsa 4 év alatt hihetetlen, hogy mennyi mindent megtanult, ugye megosztotta velünk ennek a műhely titkait is, mi szerint a Gici Györgynek a nyitott műtermébe járt, hát semmiképpen nem amatőr szintű az, amit ő ebben a műteremben tanult, amit ő magából ez alatt a 4 év alatt meg tudott valósítani. Hát nagyon szépen mutatja azt a rajzi tudást, azt a festői eszközöknek a tudását, ami hát tényleg nagyon rövid idő alatt itt szárba szökkent az ő életében. Egy nagyon, nagyon gazdag témákban, látásmódban, festői eszközökben nagyon gazdag, nagyon szép az itt látható anyag. A boldog kiállítás március végéig látható a Környei Művelődési Házban mindenki töltekezésére. Nem elég, mert tudják, hogy ők is utitársak, csak átutazók, olyanok, mint én. Szüntelenül mindig több és több kincs után vágynak, amíg végül kialszik a fény. Mindnyájan átutazók vagyunk itt a földön, s ha jól végezzük, amire ránk vár, az emlékünk majd sok-sok ember öltön.